Ebben a videóban magyar játékokat fogok kipróbálni. Az első játék, amit ki fogok próbálni, az a Magyar Falu lesz. Szia, a nevem Józsi. Üdvözöllek itt. Menj be a házba és nézz körül. Szia, üdvözöllek a Magyar Faluban. Ez egy olyan játék, ahol egy régi magyar falut fedezhetsz fel. Menj oda az NPC-khez és hallgass meg, hogy mit mondanak. Kezdj Józsinál. Egyébként ez a játék nagyon jól meg van csinálva. Na most jöhet a második játék, ami nem más, mint a magyar katonaság. Ez jól meg van csinálva. A map nekem nagyon tetszik. Jöhet a harmadik játék. Ez pedig nem más, mint a magyar Clicker Simulator. Ez a játék nagyon menő. Lehet tojást is hatchelni. Csak egy bajom van a játékkal. Nem magyar XDDD. Na mindegy, most jöhet az utolsó játék. Ami a magyar Donate. Egész jó. Csak az a baj vele, hogy nem tudnak donatelni neked XD. De amúgy jó lenne a játék. Na ennyi volt a videó, írjátok le kommentbe, milyen videókat csináljak még. Iratkozz fel!